Várjad. Na, jaj. Itt vagyok, az első rész az fent van YouTube-on. Ez az a második, azt hiszem. Igen. Most elmegyünk egy kicsit bányászni. Csak annyit kérek, hogy iratkozzatok fel. Ha mondjuk azt a templomot. Hihé, boy. Ne! Eltoktok is. Jó. Na, mindjárt éhen halok, szóval... Csirk. Jó. Három, elég, majd még lopok, 3. Na, kis tyúkot. És ez most normális videó lesz, nem ilyen 5 perces. Te hülye, de beszartam. Te roma geci. Hát te nem is bántottalak, te roma. Szobálom kusolt. Nem. És akartok valami ilyen videót, akkor. Ezt is kinyírom. Na, akkor. És van. Jó. Szedünk kis fát. De volt tegnap live, és aki nem ért, az de tegnap előtt igen. Annak semmi baj, mert nem volt jó a live. Foglalkoztam a Discorddal, most hát hogy csinálok egy Discord szervert holnap. És az egyik videóba belinkelem. Így. Jó, boci. Iratkozzatok fel 3 izére. Még kell egy bár, és tudok aludni. Pogo. Jó. Én jó nagy kerítést akarok csinálni, nehogy bejöjjenek. Azért most megbántalmaznak. Fuck. Gyere már ide, te!